When I say that there's tough times. Amikor azt mondom, hogy nehéz idők jönnek, vannak. I really mean it. Akkor ezt komolyan gondolom. Many times in my life I would just have loved to run away. Sokszor életemben volt már olyan szitu, amikor legszívesebben elfutottam volna. But this is only a momentary impact. De ezek csak pillanatnyi érzések. Because there's nowhere to run away to. Mert igazából nincs hova futnunk. There's Krishna in the back, there's Krishna above, Krishna under, there's a Krishna in the front. So where are you gonna run? Hiszen Krishna a hátunk mögött is jelen van, fölöttünk és alattunk is oldalt is, nincs hova elfutni előle. And usually I don't tell the heavy stories. És igazából nem szoktam elmesélni a kemény történeteket. Because they're very shocking and shaking. Mert azok nagyon-nagyon megrázó történetek. Just like when we lost one of our dearest daughters just recently. Nemrégiben egy legkedvesebb lányomat elvesztettem, Bakta lányom. She was also Gauri's, one of Gauri's best friends. Her name was Padmarani. Aki Gaurinak is egy jó barátja volt, úgy hívták, hogy Padmarani. What happened to her? It's very difficult to digest. Ami történt vele, az érthetetlen. But when Krishna says, "I'm taking you," de amikor Krishna azt mondja valakire, hogy magammal viszlek, then nobody can keep you. Akkor senki sem tudja ezt az illetőt itt tartani. And when Krishna says, "You stay here," és a Krishna azt mondja valakire, hogy itt maradsz, nobody can kill you. Akkor senki sem tudja az illetőt megölni. The way this daughter of mine was killed. Ez a Bakta lány, a lányom oly módon esett gyilkosság áldozatául. It was totally unexpected. Hogy teljesen váratlan körülmények között. Like, if you say one of a billion, no. That she was at that moment where this bullet had hit her in the eye, that was not out of a billion. It was a chance out of 30 trillions of cases. Az, hogy pont akkor az a golyó arra repült, ahol éppen ott volt, ez körülbelül 30 trillió az egyhez esélye volt. Impossible. Lehetetlen. But that's exactly what happened. De pontosan ez történt. And it was in the same day. És ugyanazon a napon, where she decided to take renunciation for Krishna. Döntötte el az a hölgy, hogy a lemondottak életrendjébe lép. She told several people, "I'm going to take the path of Maharani." Több embernek is elmondta, hogy Maharani fogadalmat tesz. Which means for me only Krishna will be there. Ami azt jelenti, onnantól fogva az ember számára, hogy csak Krishna. Actually, Maharani or Sanyasi, that is it's only an external thing. A Maharani vagy a Sanyas, az csak külsődleges dolog. The dedication of a person, that is his real renunciation or absence of renunciation. A baktának az önátadottsága határozza meg a lemondását. Anyhow, sometimes we make decisions, I want to be more closer to Krishna. Néha hozunk olyan döntéseket, ami alapján azt gondoljuk, közelebb szeretnénk kerülni Krishnához. Like sometimes we make the decision, I will go out on Sankirtan. Például néha olyan döntést hoz az ember, hogy most kimegyek könyveket osztani. I will go and make this new book. Kinyomtatok egy új könyvet. There's always the option not to do it. Mindig ott van a lehetőség, hogy ne tegyük meg. There's always the option not to go on Sankirtan. Mindig ott van a lehetőség, hogy ne áruljunk könyvet. And the other thousands of devotional activities. Vagy más ezer egyéb lelki tettről. They're all volunteer. Minden önkéntes alapon működik. So that was her happiest day
For her to decide she wants to become a Maharani was a big decision. Úgyhogy ennek a Matajinak ez volt élete legszebb napja, amikor eldöntötte, hogy Maharani fogadalmat tesz. Renounced everything, she even renounced the body. Mindenről lemondani, és végül még a testéről is lemondott. And in the same way as the bullet hit her, it could have hit me. És mivel közel voltunk egymáshoz, az a golyó ugyanúgy engem is eltalálhatott volna. Or it could have hit some other devotees who were facing the thieves straight on. De ugyanúgy akár még másik baktát is eltalálhatta volna, hiszen ott álltunk szemtől szembe azokkal, akik éppen kiraboltak bennünket. Fegyveres rablás. But the bullet hit somebody the thief did not even see. De a golyó végül olyan valakit talált el, akit a rablók nem is láttak. So Krishna took a pure devotee. Úgyhogy Krishna magához szólította egy tiszta baktáját. Wanted to serve him. Szeret. So he said, let's go. Back to home, back to Godhead. A Mataji szerette volna szolgálni Krishnát, és Krishna azt mondta, akkor gyere. You have to digest that. És ezt nekünk alaposan fel kell tudnunk dolgozni. And I was right next there. És ott voltam közvetlenül mellett. 2 meters next to her. Néhány lépésre, 2 méterre. So then you can really feel it more. Akkor még inkább át tudod érezni. Because when we hear about Syria and Aleppo, we feel, oh, how horrible, how horrible. Mert amikor hallunk Aleppóról, Szíriáról, akkor azt mondjuk, hogy ó, de borzalmas. But we don't feel what these people there. De nem érezzük, amit azok az emberek éreznek ott. The people who are there, what they are feeling. Nem érezzük át. And what anger they must be feeling. És hogy milyen dühösek lehetnek. That their suffering. Hogy a szenvedésük. Is simply produced by international politics. Okozója csupán a nemzetközi politikai. There's no need for it. Igazából nincs rá szükség. These stupid people, why don't they talk it out? Hogy a ostobák miért nem beszélik meg ember módjára? Why they don't behave like Christians or Muslims or whatever they claim to be? Miért nem viselkednek keresztény vagy igaz muszlim módjára? Amit állítanak magukról. But instead of that they're making a huge international drama of killing innocent civilians. Ehelyett pedig egy nagy nemzetközi színjátékot csinálnak, amiben ártatlan embereket gyilkolnak le. Just like we were talking this morning about how the world proceeds. Ahogy ma reggel erről beszéltünk, hogy a világ milyen irányba fejlődik. And Prabhupada said, this place is not for gentlemen. Prabhupada, ahogy mondta, ez a hely nem úri embereknek való. I know one person, he died. Ismerek egy valakit, aki meghalt, ismertem. He was a pilot. Pilóta volt. And he crushed his plane. Lezuhant a gép. 4 times. Méghozzá 4-szer is átélte. And 4 times he survived. És 4-szer túlélte. And he died in Bogotá because one bicycle hit him. És végül aztán Bogotába úgy halt meg, hogy egy biciklis elütött egy gyaloglás közben. And he fell over and hit his head on the corner. És úgy esett el, hogy a fejét beütötte a járda szegélybe. And he died. És ott meghalt. So when you're supposed to die, you will die. Nothing, nobody can change that. Ha meg kell halnod, akkor meghalsz. Ezen senki sem tud változtatni. And last not least, végül pedig, death is not such a big story. A halál nem egy nagy ügy. Emotionally we feel, oh, it's very heavy. Érzelmileg nekünk nagyon nehéz feldolgozni. It's not a big story. It just means somebody went from one room to another. De
Nem egy nagy ügy. Egyik szobába a másikba mész. Now he has to learn from the next room. Most a következő szobában tanul tovább. Before he was learning in this room together with me. Előzőleg pedig itt ebben a szobában velem együtt tanult. That's what Bhagavad Gita says. Ezt mondja Bhagavad Gita. Don't talk too much about such things. Ne ragozz túl a dolgokat. Seven, except that you want to escape the repeated birth and death. De ha meg szeretnél szabadulni az ismétlődő születéstől és haláltól. And that's why these books are given. Ennek céljából születtek ezek a könyvek. They're the handbooks how to escape the repeated birth and death. Az ismétlődő születés és haláltól való megmenekülés kézikönyvei. Many books. Sok-sok könyv. Narottam Vilász, pure nektár. Ez Narottam Vilász, tiszta, igaz nektár. Yeah, but for very dedicated devotees. De ez az önátadottak baktákhoz. A Vaishnava Vijay, the life history of Mayavadism. A Vaishnavizmus győzelme című könyv, ami a Mayavad filozófia élettörténete. So, the books of Srila Prabhupada and so many others. És aztán ott vannak még Prabhupada könyvei, és még oly sok más könyv. They can simply take us out of the world of samsara. Amik egyszerűen képesek bennünket kiragadni a samsara világából. Any questions? Kérdés. Anything is on your mind? Ami foglalkoztat? Anything you want to reveal? Vagy amit meg szeretnél osztani? I'm happy to meet you again. Örülök, hogy újra találkozhattunk. And hope you stay strong. És remélem, hogy erős maradsz. And keep your faith alive. És életben tartod a hitet. And share it with many people. És megosztod azt minél több emberrel. Different stories happening. Különféle történetek. Anything is bothering you? Bármi, ami aggaszt? Say it now. Mondjad. Maybe we can take it out. Lehet, hogy mozdulattal megszüntethetjük. And leave you just with ananda. És ami megmarad, az csak a boldogság. The bliss of service to the divine. Legfelsőbb szolgálatából teríthető öröm. This is such a nice theater you have here. I really feel I want to make a drama here. Olyan jó a pódium, a késztetést érzek rá, jól, ami összedobjuk valami színdarabot. I know two dramas, they would perfectly fit in here. És eszembe is jutott két darab, amik itt teljesen elférnének. In the space of this stage. Ezen a kis pódiumon. One is called the drama of the man with the candle. Az egyiknek az a neve, hogy a gyertyás ember története. And the other one is the drama of the dots and stars. A másiknak a neve pedig csillagok és pontok. But I don't think I find enough time today to direct the drama for them. De nem hiszem, hogy ma volna arra idő, hogy itt lerendezzek egy színdarabot estig. But if you have a drama team, enthusiastic, de ha van egy erre lelkesedő színjátszó körötök, for both of them I would need four people. Mindkét darabhoz összesen négy ember kell. If four people are fired up about doing it, I will give them a 15-minute instruction or 20 to that they can make that drama. Hogyha van négy ember, aki erre nyitott, késztetést érez, gondolom. I leave it up to you. Hogyha nyitott, akkor nekem adjatok 20 percet. I leave it up to your Hungarian drama enthusiasm. 20 perc alatt átadom a információkat, és aztán onnantól fogva pedig rajtatok múlik, hogy a magyar lelkesedést beletegyétek.
In Colombia, sometimes in the past, we like those dramas which you prepare in the morning and you show at night. Kolumbiában nagy ünnepeken, ugye nagyon nagy sikere szokott lenni ezeknek a színdaraboknak, az egynapos színdaraboknak. Reggel kezdjük, este már bemutatjuk. Well, when you have the group, you come to me. Ha megvan ez a négy tagú színjátszókör, gyertek. Én egynek jelentkezem. You're one of four. Yeah. Need four. You figure that out. No. Just a suggestion. Just provokes me. Second, it's nice. Second is there. We got the second one also. Well. Yeah.